Trellák Tamás vagyok, 2015 óta folyamatmérnök az E-Elektronika Kft-nél. Cégünk 2019 óta rendelkezik röntgengéppel. A röntgenvizsgálatot ma már az élet számos területén alkalmazzuk, a gyógyászattól, a régészeten keresztül az ipari anyagvizsgálatokig. Mi azonban elsősorban optikailag nem látható forraszkötések vizsgálatához használjuk. Napjainkban egyre inkább elterjedőben vannak azok az alkatrészek, tokformák, amelyek alsó kivezetéssel rendelkeznek, és ezeket hagyományos módszerekkel, mint például az EOI nem tudjuk ellenőrizni. Ilyen esetben tud nagyon jó szolgálatot tenni a röntgengép. Jellemzően a BGA, LGA és QFN alkatrészeket szoktuk mintavételesen vagy 100%-ban ellenőrizni röntgenberendezéssel. Természetesen a röntgengép csak egy eszköz. Ahhoz, hogy a forraszkötések jóságát meg tudjuk ítélni, megfelelő forrasztási, alkatrészgyártás technológiai ismeretek is szükségesek. Olyan ez, mint amikor egy ultrahang felvételen egy kismama vagy az apuka csak a fejlődő kisbabát látja, de egy gyakorlatorvosi szám észreveszi az esetleges fejlődési eltéréseket, mivel tudja, hogy mit kell látnia egy ilyen modern képalkotó rendszeren.